Víz ugyan folyik a csapból, de csupán 10 fokos. Hideg a fürdéshez. A tűzhely is üresen árválkodik. Főzésre ugyan technikailag alkalmas lenne, de nincs hozzá gáz. 2 hete próbálnak megbirkózni a helyzettel az itt lakók. Se fürönni, semmi. Beteg az ember. És hideg vízbe. Most kaptam palackot, mehéze. Rezsót. Gázrezsót. Ad melegítek vizet, labakban most. Az E.ON kikapcsolta a szolgáltatást, ugyanis az egyik lakástulajdonos felhívta őket, hogy gázszagot érez. A cég szakemberei a helyszínre érkezve meglepve tapasztalták, hogy a felszálló fővezetéket, amiről a többi lakás is el van látva, és amit szigorúan szabadon kell hagyni, időközben a bajt jelző tulajdonos befalaszta. Emiatt nem tudták megállapítani a szivárgás pontos helyét, így nem volt más lehetőség, kikapcsolták a szolgáltatást. Azonban egyéb tényező is tetézte a bajt. Ebben a társasházban 5 árolós gázbojler van, fürdőszobákon nincsen ablak, tehát a szellőzés nem megoldott, tilos ilyeneket használni. Ha a törvény által előírt időszakos felülvizsgálatot ez a társasház megtette volna, akkor ezekre a hiányosságokra, hibákra már réges-régen fény derült volna, és nem most egyszerre kellene megoldani ezeket a problémákat. 19 lakást érint a probléma. A jelenlegi hőtárolós gázbojlereket le kellene cserélniük a szabványnak megfelelő villanybojlerre. Ez azonban azt jelenteni, hogy az épület elektromos hálózatát is fel kellene újítani. A költségek az itt élőket terhelik. Ez egy elég nagyon komoly munka, és hát természetesen egy ilyen 100 000 forintos nagyságrend lakásonként, ami a tulajdonosokat igen-igen megterhelni, hát köztudottan ezekben a házakban nem a leggazdagabb emberek laknak, tehát itt is jelen pillanatban sok a nyugdíjas, illetve a fiatal kisgyermekes család. A lakóház közös képviselői egyébként megkereste az önkormányzat városfejlesztési és városüzemeltetési igazgatóságát, tudnak-e segíteni az ügy megoldásában. Barabás Emőke, az igazgatóság vezetője kérdésünkre elmondta, hogy a probléma megoldása nem az önkormányzat hatásköre, szakembereket azonban szívesen ajánlanak a megbízható munkavégzéshez.